di avere la freddezza di guardare il portiere fino all'ultimo e calciarlo dal lato opposto. Gol importante per la Spezia, ha rotto gli equilibri, però attenzione che la partita è ancora e trattenerlo e causare il rigore. Dunque in vantaggio lo Spezia. Alessandria elnézést a nyelvbotlásért. Itt Migliore fejelt el, és aztán Bocalon volt kellően határozott. Itt egy ütközés, ott egy másik. Tagliavento nem fúj, csak akkor, amikor a hálóba kerül a labda. Terzi esett össze Bocalon mellett, az egyik legrutinosabb védője a Speziának. 1-1 az a magukat. Bocalon hihetetlen! A második gólját szerzi akkor, amikor senki nem gondolt arra, legalábbis érzésem szerint senki nem gondolt arra, hogy van esélye egyáltalán hosszabbításra menteni ezt a meccset.